Most pedig nézzétek meg, hogyan néz ki egy igazi kosaras hétvége. Élvezzük a játékot, jó? Űzik majd ezt a sportot, nektek meg játszani kell. Jó? De mindig a játékos fogja nyerni. 2-3! Honvéd! Én mindig örülök, hogyha kijönnek a játékosok, és azt látják, hogy van elérhető cél a felnőtt kosárlabdában, és ez is a célja az akadémiának, hogy oda neveljünk játékosokat. Próbáljuk a mérkőzéseket úgy rakni, hogy mondjuk elkezdjük a legkisebbekkel, és akkor a végén van ugye a legfontosabb mérkőzés, a felnőtt mérkőzés, ezáltal ugye nem csak a srácok, akik játszanak nálunk az akadémián, hanem a szüleik is az egész napot végig tudják követni. Minden hétvégig erről szól, mert a kisfiam 2 korosztályban játszik, az U15-ben és ugye az U16-ban. Másfél éve van körülbelül szervezett szurkolásunk, az U15-ös korosztálya 8-10-15 szülő össze szokott gyűlni, és akkor velük ugye sokkal jobban megy már. Általában a hétvégék azok így telnek nálunk. Már az 20-as mérkőzésen meg szoktak jelenni a szurkolók a B közép és végig skandálják csak a Honvédot, ami nekünk nagyon jó dolog, mert ugye nagyon sok helyen nincs közönség se. Tehát ha mi játékosok már 10 évesen, 14 évesen, 16 évesen azt látják, hogy de jó lenne, én szeretném, hogyha nekem ennyire szurkolnának, szerencsére azért a szülők szintén próbálkoznak hasonló hangulatot varázsolni a saját gyermekeink meccsére, akkor azt gondolom, hogy sokkal jobban meg tudjuk fogni őket is, a közeget is, a szülőket azért, hogy a sportot szeressék, a kosármérkőzésre járjanak, és akkor igazából egy nagy családi nap legyen az egész hazai mérkőzésben. Úgy gondolom, hogy a Honvédnak ilyen nagy erőssége, amikor vannak ilyen napok, hogy reggel 10-től este 8-ig folyamatosan mérkőzések vannak, ahol láthatják a többieket, a csapattársaikat, az ex-csapattársaikat, illetve a felnőtteket. Szóval így néz ki a napunk, hogy kijövünk ide, végignézzük az összes mérkőzést, és utána remélhetőleg boldogan megyünk haza. Az elsőleges szempont az, hogy az utánpótlás játékosokat szépen, szisztematikusan be tudjuk építeni. Ehhez kell egy olyan felnőtt csapat, ahol vannak rutinos játékosok, akire fel tudnak nézni a fiatalok, akikkel együtt tudnak dolgozni, és ezek a rutinos játékosok viszont együtt tudnak dolgozni a fiatal játékosokkal, és segítjük őket. Amennyiben ez működik, akkor maga egészen a preakadémiai rendszertől, az akadémiai rendszeren keresztül, egészen a felnőtt csapatig, ez egy működőképes rendszer lesz, és ez a Honvéd rendszere. 15 év első osztály után kerültem ugye a Honvédhoz, ahol pont ez volt a lényeg, hogy ez mindig nehéz, amikor felnőtt csapatnál voltam a vezetőedző, akkor lehetett látni, hogy akik feljönnek az utánpótlásból, mik a hiányosságok, és pont ez a cél, hogy ezt az árkot át tudják lépni. Nem mindenkiből lesz Tanok Andris, vagy Hajdú Peti, vagy Reisinger Máté, tehát ez, vagy akár Kopács Ákos, tehát ez nem mindenkiből lesz így, de az a célunk természetesen, hogy ilyen játékosokat neveljünk. Ez egy olyan öngerjesztő és önfejlesztő rendszer, ami előbb-utóbb oda fog kicsúcsosodni, hogy lesznek olyan eredmények, amiken mindenki meglepődik, hogy ez hogy. Hát ezt nem is gondoltuk volna. Ezt az érzést szeretnénk elérni majd hamarosan a kosárlabdában, hogy hát ezt hogy csinálták.